Alapvetően a motorkerékpárokra is a személygépkocsikra vonatkozó szabályok érvényesek. Tehát minden olyan rész a kreszben, ahol az gépjárművet említ, érvényes a motorokra is. Vannak azonban olyan pontok, ahol szétválik a személyautó és a motor, illetve pontok, amelyek egy kis magyarázattal talán egyértelműbbé tehetők. Azért jellemzően a motorosok ismerik a különbségeket, az autósok talán kevésbé, és ez bizonyos helyzetekben felesleges feszültséget szül a két tábor között. A teljesség igénye nélkül nézzük a szabályokat, ahol különbség van, illetve másokból említést érdemel. 14-es paragrafus 1-es bekezdés a járművek forgalmát tiltó vagy korlátozó jelző táblák, ezek közül az F pont az előzni tilos. A tábla azt jelzi, hogy az úton előzni tilos, ez a tilalom nem vonatkozik kétkerekű motorkerékpárnak, segédmotoros kerékpárnak és kerékpárnak, valamint állati erővel vont járműnek és kézikocsinak gépjárművel való előzésére, továbbá az úttest közepén lévő vágányon haladó villamos előzésére. Ez rögtön egy a motorosok számára nem kifejezetten előnyös szabály, nevezetesen, hogy előzni tilos tábla esetén bizonyos máshol megfogalmazott feltételekkel az egynyomon haladó járművek előzhetők. Tehát ilyen tábla hatálya alatt autó előzhet motort, de például motor nem előzhet autót, csak egynyomon haladót, tehát például szintén motort. Tehergépkocsival előzni tilos. A tábla azt jelzi, hogy az úton 3500 kg-ot meghaladó megengedett legnagyobb össztömegű tehergépkocsival, valamint vontatóval, mezőgazdasági vontatóval és lassú járművel, valamint az ezen járművekből és pótkocsiból álló járműszerelvényekkel előzni tilos. Ez a tilalom nem vonatkozik kétkerekű motorkerékpár, kétkerekű segédmotoros kerékpár és kerékpár, valamint állati erővel vont jármű és kézikocsi előzésére. Hát ugye ez egyértelműen megengedi azt, hogy kamionnal motort lehessen előzni. Gondolom ez a szabály is azért született, hogy mondjuk ne kelljen egy kamionnal 3 kilométert menni egy kerékpár mögött, mondjuk amennyiben, vagy egy lovaskocsi mögött, amennyiben szabályosok akarunk lenni. Nem tudom, hogy hogyan valósítható meg az a rész, hogy az előzésre vonatkozó szabályok között szerepel az is, hogy megfelelő oldaltávolságot kell tartani, és a záróvonal átlépése nélkül kell végrehajtani az előzést. Tehát mondjuk egy lovaskocsit akkor egy egysávos úton lényegében nem lehet leelőzni. Ebben az esetben. Ugye itt a kamion előzhet motort, azért az nem túl életszerű, tehát azért az egy elég ritka pillanat lehet, amikor ez előfordul, vagy nem tudom, az milyen motor, amit leelőz egy kamion, de mindegy, tehát elvileg lehetséges. És a szabály érthető, hogy miért hozták, csak hát nyilván kellő odafigyelést igényel mindkét fél részéről, mert azért veszélyes egy olyan nagy testű járművel egy egynyomon haladó járművet például előzni. Gépjárművel, mezőgazdasági vontatóval és lassú járművel behajtani tilos. A tábla azt jelzi, hogy az útra gépjárművel kivéve kétkerekű motorkerékpárt, valamint mezőgazdasági vontatóval és lassú járművel behajtani tilos. Hát ezen nincs mit magyarázni. Ide motoros behajthat. Általában a legtöbb vitát kiváltó rész az a párhuzamos közlekedés, 36-os paragrafus, olyan úttesten, amelyen az azonos irányú forgalom számára két vagy több forgalmi sáv van, a 2-4-es bekezdésben említett eseteket kivéve a külső forgalmi sávban kell közlekedni. Más forgalmi sávra ráhajtani csak előzés, balra bekanyarodás, illetőleg megfordulás céljából szabad. Az autóbusz öbölt az autóbusz forgalmi sávot, a kapaszkodósávot, a gyorsító és lassítósávot, valamint a kerékpársávot a párhuzamos közlekedés szempontjából figyelmen kívül kell hagyni. Ez ugye az úgynevezett jobbra tartás. Nézzük az említett kivételeket. 2-es bekezdés, a párhuzamos közlekedésre alkalmas olyan úttesten, amelyen az azonos irányú forgalom számára két forgalmi sáv van, az előzés befejezése után a külső forgalmi sávba vissza kell térni. Ez eddig ugye a előző bekezdést ismétli. Ha 3500 kg megengedett legnagyobb ösztömeget meg nem haladó gépkocsival, motorkerékpárral vagy lakott területen,
Távolsági illetőleg gyorsjáratú autóbusszal a vezető több járművet kíván előzni, megmaradhat a belső forgalmi sávban, feltéve, hogy ezzel a mögötte gyorsabban haladó járművek közlekedését nem akadályozza. Ha pedig a forgalom olyan sűrű, hogy a külső forgalmi sávba visszatérni nem lehet, a belső forgalmi sávban folyamatosan is haladhat. Tehát nem kell visszatérni a külső sávba, ha ugyan a szabályozásban meg nem határozott távolságra, de belátható módon ugye belefér ez a folyamatos előzés fogalmába. Ugyan leírva nincs, ez csak az én magánvéleményem, hogy amennyiben ezt az adott útra megengedett legnagyobb sebességgel tesszük, úgy a mondjuk mögötte vaddisznó módon érkezőt, ami ugye jellemzően autópályán fordul elő, nem föltétlen kell elengedni. Tehát befejezheted az előzést, több kocsit előző, nem fogsz visszahúzódni és lefékezni csak azért, hogy valaki még gyorsabban tudjon haladni, hanem mondjuk autópályán mész 130-al, akkor szépen befejezed az előzést, visszahúzódsz, és akkor mehet, aki ettől gyorsabban akar menni. Negyedik bekezdés. Lakott területen lévő párhuzamos közlekedésre alkalmas olyan úttesten, amelyen a forgalmi sávok útburkolati jelekkel vannak megjelölve, a belső forgalmi sávokban 3500 kg megengedett legnagyobb ösztömeget meg nem haladó gépkocsival és motorkerékpárral folyamatosan is szabad haladni, feltéve, hogy ezzel a jármű a mögöttes gyorsabban haladó járművek közlekedését nem akadályozza. Az ilyen módon haladó jármű mellett a 6. bekezdés C pontjában foglaltak megtartásával fokozott figyelemmel jobbról el szabad haladni, a forgalmi sávokat azonban a gyorsabb előrehaladás érdekében kis távolságon belül ismételten változtatni, és ezzel a közlekedés résztvevőit zavarni tilos. Tehát lakóterületen belül folyamatosan lehet haladni a belső sávban, folyamatosan haladhat a belső sávban a motoros is. Ismételten csak azt tudom mondani, amennyiben a mögöttes forgalmat nem akadályozza, ha lakott területen te 50-nel mész a belsőbe, akkor az a te nem lehet azt mondani rád, hogy te akadályozod a mögöttes forgalmat. 6. bekezdés. Párhuzamos közlekedésre alkalmas úttesten tilos két járműnek, az egynyomon haladó jármű melletti elhaladást kivéve, ugyanabban a forgalmi sávban egymás mellett haladni. Hát ez azt jelenti, hogy tilos motorosoknak egymás mellett menni, viszont ez csak a párhuzamos közlekedésre alkalmas úttesten igaz, tehát a úttestre vonatkozik, mert legalábbis én nem találtam ezzel kapcsolatos kitételt a nem párhuzamos közlekedésre alkalmas útra. Tehát ez azt jelenti, hogy a kétszer egysávos úton nem tiltja semmi, hogy mondjuk a motorosok egymás mellett menjenek. 8. bekezdés. Az autóbusz forgalmi sávban az autóbusz, a trollibusz zavarása nélkül a kétkerekű motorkerékpár és a kétkerekű segédmotoros kerékpár közlekedhet. Ezen sincs mit magyarázni, szabad. Talán csak annyit érdemes hozzá megjegyezni, hogy akkor is, ha egyébként a lámpa piros, de alatta van egy buszfeliratú kiegészítő fehér lámpa, és az már világít, akkor úgy írja a szabály, hogy a sáv használatára jogosultaknak ez szabad jelzésnek számít, így elindulhatnak. Tehát állunk a buszsávba, felgyullad a buszlámpa, hiába piros még egyébként a lámpa, a buszlámpa felgyullad, el tudunk indulni. De egyébként ugyanez igaz arra is, hogyha mondjuk állunk a buszsávba azért, mert jobbra kanyarodunk. Akkor is, hogyha felgyullad a buszlámpa, ha van kiegészítő jobbra zöld, ha nincs kiegészítő jobbra zöld, és a főlámpa még piros, akkor mi jobbra bekanyarodhatunk. Ez a szabály hivatalosan így néz ki. 9-es paragrafus. Ha az egyes bekezdés A pontjában említett fényjelzőkészülék mellett elhelyezett kiegészítő lámpa buszfeliratú fehér fényjelzést ad, a fényjelzőkészülék más fényjelzésétől függetlenül az autóbusz forgalmasában közlekedőnek tovább szabad haladni. Tehát továbbra is maradva a párhuzamos közlekedésnél, 36-os paragrafus 12-es bekezdés, ha a járműveknek útkereszteződésben, útszűkületben, szintbeni vasúti átjárónál vagy egyéb forgalmi okból meg kell állnia előresorolás céljából kétkerekű motorkerékpárral, illetve kétkerekű segédmotoros kerékpárral az állójárművek mellett vagy azok között, kétkerekű kerékpárral az úttest szélén az álló járművek mellett jobbról szabad előre haladni, ha az előre haladáshoz elegendő hely áll rendelkezésre,
és az irányváltoztatási szándékot jelző járműveket az irányváltoztatásban nem akadályozzuk. Tehát ha áll a sor, előre szabad menni a járművek mellett vagy között, mozgó járművek között tilos. Ehhez kapcsolódik a 6. bekezdés. Párhuzamos közlekedésre alkalmas úttesten tilos a járművel az úttest felező vonalát a balra bekanyarodás, illetőleg a megfordulás esetét kivéve átlépni. Ez szerint csak úgy szabad előre menni az álló kocsisorok mellett, hogy ne menjünk át a két irányt elválasztó vonalon. Ez ismerve az utak szélességét legtöbbször nem lehetséges, tehát kijelenthető, hogy párhuzamos közlekedésre alkalmas úton a motoros szabályosan előre haladhat a sorok között, azonban ugyan szabályosan előre haladhatna, de fizikailag legtöbbször képtelenség a kocsisorokat teljesen balra kikerülve úgy előre menni, hogy az irányokat elválasztó vonalat ne érintse. 40-es paragrafus. Megállás. 3. bekezdés. Kétkerekű motorkerékpárral, segédmotoros kerékpárral és kerékpárral egymás mellett két sorban vagy az úttest széléhez viszonyítva ferdén is meg szabad állni, ha a járművek az úttestből egy személygépkocsi szélességénél többet nem foglalnak el. Ahol a várakozó helyet útburkolati jel jelzi, egy gépkocsi részére szolgáló helyen két ilyen jármű is megállhat. Ezen nincs mit magyarázni. 9. bekezdés. A járdán a mozgásában korlátozott személy vagy az őt szállító jármű vezetője járművével a betegszállító gépjármű, az iskolabusz, a gyermekeket szállító autóbusz, a kerékpár, a kétkerekű segédmotoros kerékpár és a kétkerekű motorkerékpár a 8. bekezdésben említett egyéb feltételek fennállása esetén akkor is megállhat, ha a megállást jelzőtábla vagy útburkolati jel nem engedi meg. Tehát nézzük, hogy járdán mikor állhatunk meg motorral. Ugye a hivatkozott 8. bekezdés hogyan is néz ki. A motorosokra vonatkozó részt hagyjuk csak benne. Tehát 8. bekezdés, a járdán részben vagy teljes terjedelemben csak akkor szabad megállni, ha a jármű a járda szélességének legfeljebb a felét foglalja el, a járdán a gyalogosok közlekedésére legalább 1,5 méter szabadon marad, és a jármű tengelyterhelése az 1000 kg-ot nem haladja meg. Tehát ez azt jelenti, hogy még autóval csak, ha ezt a tábla kifejezetten engedi, addig motorral, ha a BCD feltételek adottak, lehet járdán parkolni. Ugye, és nem mellesleg parkolójegyet sem kell venni motorra és robogóra. Azzal még érdemes kiegészíteni a fentieket, hogy ezt a járdán megállást elkövethetjük megállni tilos tábla alatt is. A várakozásra vonatkozó 41-es paragrafus sem tartalmaz semmilyen tiltást, tehát az eddig megbeszéltek, tehát a 40-es paragrafusban leírtak a megállásra vonatkozó dolgok, ugyanúgy a 41-es paragrafusra is érvényesek, tehát ahol meg szabad állni, ott szabad várakozni is. 57-es paragrafus, elromlott jármű vontatása, kétkerekű motorkerékpárt, segédmotoros kerékpárt és kerékpárt vontatni, valamint ilyen járművel más járművet vontatni tilos. Hát, kerekperec. Hát ezek voltak azok a dolgok, amelyeket én érdemesnek tartottam összefoglalni egy ilyen videóban. Amennyiben valamit rosszul értelmeztem, azért elnézést kérek. Ha kommentben megjegyzitek, akkor ezeket korrigálom, illetve hogyha még vannak olyan dolgok, amiket fontosnak tartanátok, akkor azokból készülhet még egy videó. Írjátok meg, és akkor összeállítok még egy videót.